Szevasztok! Üdv innen Piliscsévről! Na, mit hoztunk ide ki ma? Én nagyon boldog vagyok. Ugye már volt nálunk 690-es, de ez egy vadonatúj 690-es, alig van benne pár ezer kilométer, talán 2000 kilométer, és ráadásul ez egy vadonatúj 2021-es modell, ami azt jelenti, hogy ez azért nagyon más lesz szerintem, mint ami nálunk volt gép. Egy csomó technikai adat is arra mutat, hogy azért ez a napunk ez nem teljesen ugyanolyan lesz, mint az előző tesztünk volt, bár ki tudja, ennek fogunk ma igazából utána járni. A gépet Laci cimboránktól kaptunk meg tesztre, amit ezúton is nagyon köszönök neki, ígérem, vigyázni fogunk a kis gyönyörű karcmentes gépére. No, de nézzük is meg egy kicsit ilyen száraz adatokkal megtámogatva, hogy miben is más ez a motor, mint az előző évjáratok. Ugye a 690-es típusjelzés az maradt, a változtatások például a futóműbe jelentősek, mivel ebbe egy VP Explorer teló van elől, ami egyébként az EXC-nek a telója, csak egy picit be van rövidítve a rugóútja 250 mm-re. A hátsó rugóút az szintén 250 mm-es, de az a különlegesség az átlag EXC modellekhez, európai EXC modellekhez képest, hogy ez himbás. Amúgy 147 kg a száraz tömege ennek a gépnek, ami még fontos, hogy itt elől van a légszűrő, hátul van az üzemanyagtank, 74 lóerő és 73 Nm-es a forgatónyomatéka, nem egy vérszegény motorról beszélünk. Amúgy még ha a száraz adatoknál tartunk, ez a rugóút növekedés egyébként ülés-magasság növekedéssel is nőtt, néhány centivel magasabb, mint az elődő évé volt, mivel az elődökben egy olyan folyamaton mentek keresztül ezek a 690-esek, hogy az első évjáratokhoz képest minden évben egy picit csökkentették a rugóutat, persze több változat is volt. Megérkeztek az első motorosok. Ehhez képest, ugye, ami nálunk volt ugye teszten az előző videóban, itt majdnem 60 mm-rel több a rugóút. Ami még most más ebben a blogban, hogy itt most már két balansztengely van egy ilyen a főtengelynél, van egy a hengerfejbe, ezzel gondolom a rezonanciákat akarták minimalizálni, ami egy hosszú túra után jól jöhet. Ami még érdekessége a blokknak, hogy két balansztengely is van benne, az egyik az valahol ott a főtengely környéken, a másik pedig a hengerfejbe. Ezen kívül csúszókuplungot kapott, és gyorsváltót. Harmadjára. Nem tudok megjegyezni egyszer, ez borzasztó. Vagy azért mert reggel van? Nem tudom. Nem, nincs már reggel. A mai nap jó hangjárairól gondoskodni, az a Leovici kipufogó fog itt rajta. Helikopter. Tehát semmi folytás, semmi igazi öblös, mély hangok. Komoly ijegységet lehet vele okozni a mögötted állóknak, ha egy hirtelen gáz rápattintasz. No, rá is pattanok, hogy megérezzem, milyen ez a gép, ugye, mert az ennek az érdekessége, hogy ez nem egy pici enduro, de nem is egy nagy túramotor, valahol a kettő közé van belőle. Mit is jelent ez? Hát én 182 centi vagyok, ha így full egyenesen kinyújtom a lábamat, akkor éppen, hogy teli talppal leér a lábam, tehát ez azért egy magas motor. Nemrég voltunk kint ugye a Ducati Scramblerrel, teli talppal, behajtott lábbal így ért le a lábam, tehát ez annál legalább 6-7 centivel szerintem minimum magasabb, ha nem többel. Sőt, azt hiszem ott 8,50 volt az ülésmagasság, itt pedig 9-10. Igen. Tehát 6 centi már kapásból van közte. Maga az ülés az meglehetősen keskeny és sportos, tök jól lehet rajta variálódni. Figyelj, ez így fölülről szerintem nem szélesebb sokkal, mint egy átlag EXC. Annyi, hogy azért itt az idomok alatt több kütyű van, tehát ott azért sokkal üresebbnek tűnik az egész. Nyilván ide-oda kellett pakolni a mindenféle kütyüket, de amúgy ilyen szempontból egy keskeny kis jó kiállású motor, minden olyan kézre esik rajta, ami egy kicsit már érezhető most, hogy azért, ha jövök hátra, itt azért szélesedik a dolog. Azért, amikor ide hátra kell ülni, egy elég rendes terpeszt kell csinálni. Tök jó, hogy ezen legalább most nincsen csomagtartó, meg semmi olyan dolog, amitől rettegnem kéne, hogy ma leveri a vesémet, de azért itt jön elő, hogy azért ez egy picit nagyobb, szélesebb motor. Ugye ide hátra van téve a benzintank, ami elvileg a súlypontot, a súlyelosztást még jó irányba is befolyásolja. Meglátjuk, hogy milyen lesz vele ügyködni, amúgy sima, úgyhogy nem fog szerintem zavarni. Ez a motor már el van látva pár elektronikai segédlettel, nincs dugig nyomva minden hülyeséggel, de azért van rajta pár gomb, amit, hogyha igazából terepezni akarsz, akkor ugye vagy kikapcsolsz, vagy hát ma még próbálunk utána járni, hogy egyébként miben segíthetnek ezek a gombok. Ez is egy érdekes dolog, de most kezdjünk úgy, hogy egy kicsit megszokom a gépet, hogy tényleg magában mit tud. Először is
Az ABS-t ennek a gombnak a nyomvatartásával lehet kikapcsolni. Nyomod, kigyullad sárga, innentől kezdve nincs ABS. És végre nincs ez a baromság, hogy csak a hátsót kapcsolja ki, az elsőt úgy hagyja, meg egy csomó motornál ilyen enduro promótba rakod, akkor nagyon kicsit használja csak az ABS. Nem, ezt furra ki lehet kapcsolni ezzel az egy gombnyomással. Ez elviselhető dolog, mert ezt pár másodpercet kikapcsolod. Ez egy picit nehezebb ügy, ez a traction control kikapcsolás. Ezt 1, 2, 3, 4, 5. Pont 5 másodpercig kell állítólag nyomni, illetve nyilván valami tólig határ. És ha kigyulladt ez a sárga TC kis lámpa, akkor nem dolgozik bele, nem szól bele a kipörgésgátló melóba. Ami nekem most jó lesz, mert egy kicsit pörgünk vele. Na, hallgassuk meg a hangját! Várjál, oda megyek! Húzod neki? Komoly hangja van egésznek. Amúgy érdekes, hogy ha idehoztak volna, és azt mondták volna, hogy hallgassam meg, hogy milyen ez a motor, bekötött szemmel találjam ki, hogy mi ez, egyben megmondanám, hogy KTM. Figyelj a blogból, Csörög-zörög. olyan csörgő-zörgő hangok jönnek ki, amit mint már számtalanszor elmondtunk, a japán motort ilyenkor tolod be a szervizbe, hogy gyerekek, vége van a blokknak. Hajtókaros, minden baj van. Vagy nem tudom micsoda, de nagyon nagy gondok vannak. Nem, ez KTM, ez kijön a gyárból, és ilyen hangja van. Magának a kipufogónak rohadt jó hangja van, és azért tesz jót neki egy ilyen sportdob, mert valamennyire legalább elnyomja ezeket az iszonyatos szörejeket. De hát emlékszem, a másik 690-esnél is rémes hangok jönnek a blokkból, tehát nagyon, nagyon zörejes a blokk. Ennek felese tréfa, azért a 70-valahány lóerő ebben a 140-150 kilóval párosulva, azért ezen ne legyél hülye. Azért amikor itt egy keréken tolta a seggét kifele. Mikor az egy keréken rálántasz még egyet, hogy hát akkor majd valami kicsit már ment le az elején, mondom, akkor ráteszem, és akkor átmegyek majd sodorra, és aha. Figyelj, itt olyan tartalékok vannak, hogy horror erős ez a cucc, azért a 70, na nem is mondom még egyszer. Lényeg a lényeg, hogy ugye a súlylóerő arány itt az valami bődületes, főleg az én súlyommal együtt, de ennek ellenére most ez itt a második egykereken volt. Volt egy pici, meg még egy. És gyakorlatilag szinte be tudtam vele kanyarodni. Tehát maga az egyensúlya a dolognak, maga az adagolhatósága az rohadt jó. Nem agresszív annyira alól, hogy használhatatlan, de azért nem mindegy, hogy mekkora gázt húzol rá. Ez azért nem az a 350-es, aminek még azért ott a tetén is rácsavarhatsz egyet, mert méne. De itt baj történni, hogy rácsavarsz. Elsőre gondoltam, ugratok egy picit, az nincs rajta a videón. A második ugratás lett az, amit majd látni fogtok. Ugye egyesben nem szeretek vele ugratni, ott azért úgy hiszem, hogy kemény. Beraktam kettesbe, ilyen halványgázzal így elribbentem, de hát azt úgy elrepült. De figyelj, undorítóan talpra érkezik itt, sőt, szerintem egy emelkedőbe ugratsz bele ilyenkor, és talán ez a legrosszabb fajta leérkezés, amit csak lehet generálni egy ilyen ugratásnál, hogy nagyon függőlegesen jövök le, viszonylag magasról, nem hogy lapra, hanem egy kis lejtőre, és nem teszek rá gázt, mert nincs hova mennem, meg amúgy se akarok. És a futómű bepuszilta. Egyszerűen fantasztikus. Rég ültem olyan motoron, ami egy ilyen ronda leérkezés után ennyire hang nélkül, zokszor nélkül így beszippantotta az egészet. Megmondom őszintén, én már forrultam, mert ennek milyen hangja lesz, és aztán semmi. Bence már nem örült neki, mert általában, amikor ilyen nagytestű motorral ilyen nagyobb, fele ekkorát ugrottunk, vagy negyed ekkorát, akkor is azért csörren, zörren, minden rajta úgy vagy vele, hogy jó, oké, még lehet, hogy nagyobbat is lehetne, de nem akarsz, mert szerintem ez nem jó neki. Szerintem az a baj, már most érzem, hogy itt ezen a motoron én nagyon hamar a saját korlátaimmal fogok ütközni, vagy találkozni, mert teljesítmény az irgalmatlan, futómű az látszik, hogy ez a mindent kibíró cucc, tehát ezzel szerintem egy legnagyobb asztalt is át lehet veretni. És akkor itt jön az, hogyha jó a futómű, jó a kezelhetőség,
ott van a mellett a teljesítmény, akkor jutsz el oda, hogy te leszel az egésznek a korlátja. Ez a motor, ez biztos, hogy sokkal többet tud, mint én. Sziasztok! Az én véleményem az nem biztos, hogy teljesen fedni fogja a Jeli tanár úrnak a véleményét. Én szerintem ez a motor egy picit lightos, hogyha hard endurozni akarsz vele, tehát oda ez egy kicsit túramotor, viszont ha túrázni akarsz, akkor meg egy kicsit versenymotor. Elmondom, hogy mit értek ez alatt, gyorsan megpróbálom összefoglalni. Tehát ilyen nagyon hard enduróba azért nem kell ezzel gondolkodni, mert ott azért kijön, hogy 40 kilóval nehezebb a száraz súlya, mint egy komoly versenyendurónak. Viszont ha nem ilyen 200 plusz kilós túramotorral akarsz mondjuk tereptúrázni, vagy esetleg bemenni ilyen kicsit extrémebb helyekre, akkor egy tökéletes választás lehet. Ugye szinte ez a kategória teljesen kihalt sajnos, én azt mondom, most már ezek a kéthengeres túraendurók meg jóval 200 kiló fölött vannak, ahhoz képest egyébként ez egy bicikli. Nem is hard enduróra gyártják ezt, ugye nem kell tőle túl sokat elvárni, de egyébként egész jó kis moci, komoly futóművel, és relatíve könnyű a súlya a 200 kilós túraendurókhoz képest. Hát túl sok extrát ehhez nem tudok egyébként ajánlani, mivel pont ezért, hogy ez nem egy hard enduro motor, nem sok mindent gyártak hozzá, mert nem is fogjátok ezt nagyon összecsukni, mert normális ember azért nem megy be vele mondjuk egy ilyen patakmederbe. Például idomszettet se gyárt hozzá szinte senki, viszont egy komoly kézvédő az ajánlott hozzá, ez egy Enduro Engineering kézvédő, 6061 T6 aluból van, tehát ezt azért nem könnyen fogod lecsukni. Hogyha egy kicsit komolyabb szélvédelmet vagy a fák ellen védelmet akarsz, akkor ajánlott hozzá egy ilyen műanyag kis kiegészítő, ezt ezzel is vagy enélkül is tudod használni, és ami nem elhanyagolható, ezt mindjárt megmutatom, hát ez mint a hangjáról halljátok, ez egy elég komoly alu aljavédő, itt ugye a Dakar embléma bele van szépen marva, és mint látjátok, ez egy sokkal komolyabb kialakítás, mint amivel gyárilag kijön, úgyhogy ez még ajánlott, hogyha mégiscsak bemész vele egy kicsit komolyabb terepekre, akkor ez biztos, hogy megvédi az alját, és nem fogod a csöveket lapra hajtani. Hát köszönöm szépen, egyébként mindenkinek csak ajánlani tudom ezt a motort, én mentem vele, és tök jó, nem kell tőle túl sokat várni, hogyha hard enduróba gondolkozol. Sziasztok! Akkor, hogy mászhatni jól lehet, verhetni jól lehet, de hogy indul el egy ilyen emelkedőn, azt nézzük meg. Ez a gomolya az nem nagy segítség, de szerintem be tudom tapasztalni. Figyeljetek a hangjára! Neki az ötös alá. Ötös alá, de ha azt veszed, hogy milyen borzasztó teljesítménnyel dolgozunk, egy hengerről beszélünk, egy agilis gépről van szó, tehát nem érzed benne azt a tunyaságot, mint a legtöbb enduróban, hogy tök jó az ilyen elindulásra, meg tényleg a finom endurozásra jó, de ettől ilyen lomha lesz, és nem veszi a fordulatot. Figyelj, azok az emlékek jutnak eszembe, mikor ilyen ezekkel a bődületes erős motorokkal megyek mondjuk a CRF 450X-el, vagy egy RMZ 450-nel, hogy ilyen vidámpar hangulatod lesz, ha ráteszed a tüzet, semmire nem jó, mert nem bírod kontrollálni, de olyat lép, olyat hogy így juhú, aztán próbálod magad összeszedni, és emellett, hogy ilyen jól tudja ezt az alsó
betapasztós, igazi endurós elindulást. Ez egy nagyon-nagyon széles spektrum így, amit átfog maga ez a motorblokk a 147 kg ellenére. Tehát én azt mondom, hogy ez az a veretősre is, és a betapasztósra is alkalmas motorblokk, ami nagyon ritka a piacon. Nem is kommentálom. No, van most már egy kis rálátásom arra, hogy milyen is ezen az extrém pályán ezzel a motorral ügyködni. Majdnem mindent meg lehet vele csinálni, és majdnem mindent meg is csináltam, és nem is sikerült rosszul. Pár olyan tényező van, ami hátráltatta a munkámat. Az egyik ilyen például ez a gumi, ami fullra föl van fújva, egyáltalán nem engedtünk ki belőle egy szusszanásnyit se. Nulla benyomódása van, nulla összeülése, szerintem 2 báron van legalább. Ez az egyik, ami ugye determinálja egy kicsit a dolgot. A másik, hogy azért csak egy óriási teljesítménnyel kell dolgozni, ez ami igazából nehezítés csak, amúgy maga a kuplung munkapontja, a kuplung fogáspontja, maga a motor dinamikája, hogy elindul, maga a futómű, az például az fantasztikus, ugye, és nagyon segíti a munkámat. Bizonyos dolgokat olyan könnyedén csinálok meg vele, hogy szerintem egy könnyebb kis kétüteművel is kihívást jelentene ilyen szinten megcsinálni, vagy nem is tudom, hogy mondjam. Szóval könnyen meg lehetett csinálni, például ez a gumilépcső, ez magától megy föl a gép. Tehát ez a súly valahogy itt jótékonyan hat rám, meg maga ez az egész karakterisztika, de azért nagyon észnél kell lenni. Itt van, hogy már fölrakom még az extrém akadályok közben is az ujjamat a fékre, mert félek, hogy rácsavarok egy olyat, amit nem kéne. A gép tudja. Bence szólt az előbb, hogy te figyelj, észrevetted, hogy 20 perce úgy motorozol, hogy igazából kész vagyunk a videóval, minden anyagot legyártmányoztunk, és már csak ilyen élvezetből ilyen, de jó, ezt még így, ezt még úgy, hát fú, hát ez egy élménybomba amúgy, ha tudod kezelni ezt a teljesítményt, legalább csak néhány percig, akkor nagyon sok élményhez tud juttatni ez a 74 lóerő ebben a 150 kilónyi tömeggel, és hát akkor összegezzük egy kicsit a dolgokat. Bődület a teljesítmény, tehát ez szerintem tisztán látszik, hogy el is húztam kopgázt, de mégis akkorát megy ez a gép, ha betapad, szétnyújtja a karodat, olyan ez az erő. Kicsit olyan érzésem van, mint amikor régen kölcsönadtak egy ilyen NMZ 450-et, egy ilyen igazi vérbeli crossmotort, aminek olyan ereje volt, hát ez kicsit hasonló érzés, de ennek ellenére pedig alul, meg van szelidítve, és egészen jó dolgokat lehet vele csinálni. Párosítva van egy szenzációs kuplunggal, egy ujjal kuplungoltam végig, nem fáradt el a kezem, megtaláltam a fogáspontját, tehát a kuplung az kiváló munkát végzett, és párosították ugye ezzel a végre megnyújtott futóművel, aminek van egy kis ódülme, hogy azért volt egy-két olyan helyzet, hogy nem ért le a lábam, és akkor hopp, dől a cucc,
de hát ez ilyen. Egy rendes endurónak magasan van az ülése, kivéve egy-két speciális típust. De a futómű, ha ki kéne valamit emelnem, hát nekem ilyen kéne, bármilyen motorba, ha egy ilyen futóművet beleraknak, ami így dolgozik. Lehet, hogy ez a plusz súly is egyébként segít neki, hogy még egyenletesebben, még jobban kidolgozza ezeket a különböző szinteket, különböző hepehupákat, de hát eszméletlen jó. Szóval nagyon-nagyon elégedett vagyok vele. Nagyon rég mentem ilyen motorral, ami ennyire kedvemre van amúgy beállítva, és kedvemre van hangolva. Ez a 250 mm, ez látjátok, untig elég, tehát ezzel már csúnyát is ugratnak, még akkor sem koppan be. Ami még más volt ugye a régebbi típusokhoz képest, hogy valahogy másképp fordul ez. Azon a régebbi 690-esen egyszerűen nem találtam rá a kanyarokra, mindig csak a baj volt, nem nagyon akart fordulni, olyan bizonytalan lebegő érzése volt az elejének, ennek ez azért megszűnt, nyilván a futóműnek, meg egy picit nyilván a geometria is más, úgy tudom, hogy állítható egyébként az első villabefogó, tehát még hangolni is lehetne, nem tudom, ne kérdezzétek, hogy milyen állásban van, de jó állásban van, mert egészen jól működik, úgyhogy össze kéne foglalnom. Ha kéne nekem egy ilyen dualsport motor, aminek minden szegletét saroktól sarokig ki akarom használni, tehát akarok vele kőkeményen endurózni, de kőkeményen akarom veretni esetleg aszfalton is, ha úgy adódik, és le akarok venni vele akár még Horvátországig is, mert ez maga a szervizintervallum miatt például alkalmas ilyen hosszabb távú túrákra, és 10.000 km a szerviz ciklusa, úgymond nem üzemórás, hát át lehet ezt számolni üzemórában. Tehát nem egy üzemórás motorról van szó, és hogy ilyet nyújtson ez terepen, ez páratlan. Nincs szerintem kategóriában ellenfele, vagy legalábbis én még nem ültem rajta. Biztos, hogy van egy-két olyan típus, ami hasonló képességekkel bír, hát akkor ide vele megnézzük, hogy ki lesz az. Szerintem nyerni fog ez gondolom. Szevasztok, iratkozzatok föl, kattintsatok rá ezekre ne csak a like gombokra, hanem hogy föl legyetek iratkozva a csatornára, hogy egy kicsit bővüljünk ott is. Szevasztok.